De ezt visszük? Kajak kölcsönző. Na, tud, ezeket ki lehet kölcsönőzni. Lehet kajakozni. Aki tud, ugye, de eléggé veszélyes amúgy. Ez a tó még nagyon mély, tudod. Szerintem a tónál. Itt van élet, van nem? Itt lehet fürödni is benne. Igen, nagyobb is ugye lehet fürödni is benne, még olyan világosabb egy kicsit, ugye megközelíthetőbb is ugye. De szerintem a tó. Nagyon jó, lehet fürödni benne, igen. Csak ugye mély, aki nem tud úszni, az nem olyan adatos, hogy belemenjen, mert egyből mélyülhet a víz, tudod. Tehát visszaamíthatatlan, nem lehet tudni, hogy hol mélyebb. Habár ott körülbelül tudja, akit, hogy meddig lehet bemenni is. Melyik részén, hogy van. Ott is lehet, hogy térdig érő bementek. Menjünk arra. Hát, ide lenne jó fürödni, jönni, látod. Szerintem, nem tudom, van-e belépő, szerintem nincs. Ingyen lehet fürödni, ott tudom itt. Nem kell fizetni semmit, fürdésért. Igen. Szerintem egészségesebb, mint hogy az ember a medencébe, ott, aki mindenki belemegy. Csak ugye annyi a különbség a sós víz. Teszik? Beleállható tartott a kölki vízé, hát innen minden. Ah, nem. Nem más, ez nem jó. Egyébként nem tudom, hogy kéne. Nem olyan részes. Hát itt sokan fürödnek, itt rengeteg. Van vízi bicikli is, látok. Minden van itt. Aha. Vízi biciklit kipróbálnál itt? Hát, nem mondom, hogy nem. Nem mondom, hogy nem. De azért egy kicsit olyan fészel, ha úgy veszik. De mondjuk az nem lenne olyan... Tehát azon nem... Rá vagy ülve, azon nem úgy hívják volna, nem esnél bele szerintem, mert olyan ülőkéje van, tudod. Csak nem tudom, hogy ha egyik fele nehezebb, másik könnyebb, úgy nem tud feldőlni. Szerinted? Elég stabilnak tűnik. Ez két személyes, vagy hogy van? Igen. Ez egyben van az a kettő, vagy külön van? Külön. Nem, ez úgy lát, hogy egy személyesek azok. Ez nem két személyes. Hát igen, igen, én is úgy látom. Egy személyes, igen. Eléggé máshogy úszkál a kettő. Két személyes nincs. Nincs. Egyedül biztos, hogy nem mennék. Azt tudti, hogy nem mennék egyedül. Nehogy jönnek azok. Lehet bőven itt kölcsönözni. Van itt panzió is, látod? Ott mi az a panzió? Panzió is van, igen. Nagyon szép szerintem. Szerencséjük van a zetelakiaknak ezzel a tóval. És udvarhelynek is, mert közel van. Hát ha Baróthoz ilyen közel lenne, állandóan itt lennék. Állandóan. Ha udvarhely laknám, itt lennék állandóan. Patak helyett például. Patakocska helyett. De jó a patakocska is. Akik mondjuk Bukarestbe laknak, azok álmodoznának. Már csak egy olyan hárul, mint a patak, vagy a hatút. Csak egy olyan helyű. A nagy város zaja minden, az nem... Ezek örülnének, akár milyen kis természetnek is. Ez hatalmas ez a túl. Ez nagy. Hatalmas.
És elhúzódik még egész odáig, nézd meg. Egész odáig, meg. Elhúzódik. És még úgy lehet, abba felébe is elhúzódik, mert ez úgy van, hogy ez ilyen karika, tudod, itt el, és még abba felébe is elhúzódik. Ennek a hátuljába is hontó. Igen, elhúzódik. Nagyon nagy. Na köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót, gyerekek, minden jót, sziasztok, big like. Yes, dude. Yes, dude.